Jártam egy OK-s képzésre, ami igazából a közelébe se ér ennek a fajta felnőtt képzésnek, felnőtt oktatásnak. Erre úgy kell tekinteni, mint egy rendes iskolára, ahol készülni kell óráról órára. A képzés elején rögtön a szakmákkal kezdtük, tisztáztuk azt, hogy néz ki maga a zeneipar, átnéztük a ProArt jelentést. Akkor még nem is fogtam, hogy ennek mekkora jelentősége van. Minden órára fel van adva egy olvasmány, ezt szépen el kell olvasni otthon. Minimum 2-3 órát rá kell szánni erre. És ezekből tanultuk meg azt, hogy mit jelent mondjuk egy 360 fokos kiadói modell, hogyan épül fel az élő zeneiparága, hogyan szerzel bevételt a digitális jogdíjaidból, hogyan tudod ezt jogosítani, mit csinál mondjuk egy artist use. Ezeket kell végigolvasni, és utána ebből lesz a számonkérés. Amit a zeneipari hivatalba valaki kőkemény munkával összeállított a fiataloknak, azt bizony meg kell tanulni. Dolgozatokon felül pedig vannak modulzárók, ezek nyilván komplexebb tudást kérnek vissza. Amikor a szakmában vagy beszélgetsz valakivel, akivel később együtt dolgozhatsz, iszonyatosan cikén tud lejönni, hogyha nem tudod, hogy miről beszél. Én azt láttam itt a tapasztalatok alapján, hogy némelyek egészen lenyűgöző tudásról tettek tanúbizonyságot. Nem csak az elméleti tudása fontos. Én azt vettem észre, ami nagyon rosszat tett az egómnak, hogy bárhol találkoztam egy zeneipari hivatalos végzett diákkal, mindent jobban tud nálam. Mindent. Amikor olyan szituációba kerülsz, amikor tényleg csettintésre kell tudnod, és azonnal kell reagálnod, akkor veszed észre, hogy mennyire hasznos. Valahova jelentkezel, és van egy ilyen meghallgatás, aki kicsit is ért hozzá, az azonnal leveszi, hogy te képbe vagy nem vagy képbe. Tehát nem érdemes felkészületlenül menni sehova. Fontos az, hogy legyen egy alaptudás, mert ebben a szakmában, főleg Magyarországon, meg szerintem, hogy Kelet-Európában mindenki hajlamos ugye azt mondja, hogy hát ezt majd az utcán, meg majd az életben megtanulod. Nyugat-Európában én nem ismerek olyan partnert, főleg mondjuk Angliában, Hollandiában, aki mondjuk azt mondja, hogy ez a 30-as generáció, 40-es generációk ezt ne tanulta volna, legalább valamilyen szinten. Ha én azt mondom egy zenekarnak, vagy azt mondom egy adott személynek, hogy a zeneipari hivatalba tanulok, sokkal nyitottabbak, meg tisztában vannak azzal, hogy ténylegesen akkor van mögöttem egy tudás. Oda mentem Kovács Ákos Dadanhoz, és bemutatkoztam neki, akkor egyből úgy vettem rajta észre, hogy máshogy állt hozzám. Jelentkeztem egy állásra a legnagyobb független kiadóhoz Magyarországon, a Gold Recordhoz, és az állásinterjú alatt legalább 15-ször szóba került az, hogy mondjuk egy ENDR mit csinál, az, hogy mondjuk mit jelent az, hogy kata, vagy hogy egy ISRC kód. Akkor tudatosult bennem, hogy mennyire fontos az, hogy tisztában legyek a szakmákkal, és tisztában legyek azzal, hogy kinek mi a szerepe a zeneiparban. Eddig is éreztem és tudtam is, hogy nagyon sokat tanultam a képzés alatt. Amit a legnehezebben tanultam meg, pont azt kérdezték az állásinterjún, hogy ott ülsz egy lemezkiadónál és nem tudod ezeket, akkor nem fognak felvenni.